Szervusztok, kedves barátaim! Üdv mindenkinek újra itt a tudatosság topikba. Ez most csak fantázia név, de ez jutott éppen eszembe. Utalva itt arra, hogy legutóbb a tisztítás, méregtelenítésről beszéltünk, és annak a mentális oldaláról is. Nézzük meg ezt egy picit a stressz, illetve a kívülről jövő dolgoknak a szemszögéből. Igyekszem gyorsan és röviden. A stressznél mi a helyzet? Tudtad azt, hogy ahhoz, hogy a saját életedet tudjad élni, ahhoz le kell csökkentened a stresszt magadban? Nagyon egyszerű, amikor stresszes vagy, akkor nincsenek tudatos döntéseid. Amikor stresszes vagy, akkor olyan programok alapján működsz, amik fölött valami kevés volt a ráhatásod, hogy az hogyan alakuljon ki. Hát ilyenkor ugyanis az elméd az kihagyja a racionális részedet a döntésekből, hogy gyorsabb legyen. Gondolj bele, hogyha neked átgondolva, megfontolt döntést kéne hoznod az autópályán egy ütközés elkerülésekor. Ez nem így történik. Ilyenkor fel van hatalmazva az elméd a túlélési ösztönöd kapcsán, hogy a megkérdezésed nélkül egy villámgyors reakciót hajtson végre, és hajtasson végre az egész testeddel, azért, hogy elkerülj egy veszélyhelyzetet. És ilyenkor ezek a reagáló folyamatok ezek teljesen átveszik az irányítást. Itt van az egyébként, hogy a stresszben lévő ember az sokkal irányíthatóbb, sokkal kiszámíthatóbb. Most, hogyha a mai marketingre fordítjuk, akkor sokkal könnyebb neki eladni, ugye? Tehát nem véletlen ez a dolog, de az az igazság, hogy nem a világ tart téged stresszben. Meg az embereket nem a világ tartja stresszben, hanem saját maguk. Tehát senki nem tart pisztolycsövet a homlokához és a halántékjához, hogy ő nézze meg azt a bejegyzést, hogy ő keressen rá arra, vagy nézze meg azt a filmet. Mert az elméd szempontjából az, hogy te egy filmet nézel, az ugyanúgy egy megélés, valóságos megélés. Érzelmileg ugyanúgy megéri. Lehet, hogy már észrevetted, amikor nézel egy filmet, hogy így egy-egy szereplő kapcsán nem is érted. Nem értem, hogy miért nem ezt csinálja, vagy azt csinálja. És akkor lehet, hogy eszedbe jut, hogy ja, ez csak egy film. De akkor is egy pillanatra megvolt a tudatosságod, azt rögtön ugyanúgy benne vagy a szituációban, mert így működik a tudatatti elméd, az nem tud különbséget tenni. Ahogy mondtam az előző videóban is, ő egy algoritmus szerint működő szoftveres rendszer neki, nincs különbség valós és elképzelt dolgok között. Tehát ezek mind stresszforrások. És régen sokkal kevesebb információhoz jutott az ember, nem volt internet, az, hogy éppen Botswanába, vagy nem tudom, Peruban mi történt, nem volt róla tudomása. Jó, ha a falu végéig megvoltak az infók. Emellett filmet ugyan néztek az emberek, meg műsorokat, de nem volt ilyen szinten ingergazdag, tehát ha most megnézel egy régi, nem tudom, western filmet, elalszol rajta kb. Másrésztől ma ugye a streameléseken keresztül, és az ilyen előfizetéses csatornákon keresztül gyakorlatilag non-stop lehet nézni akármilyen filmet. De nem kellett várni egy hetet rá, hogy a műsor újságban megnézni, hogy akkor lesz bekarikázni, ugye? Az én generáció még emlékszik rá, beállítani a videót, ha pont dolgozol, hogy fel tud venni azt a műsort, mert az érdekel, hogy le tudjál ülni, és akkor tudja egyes stresszelni rajta, hogy meg tud nézni. És a filmek, meg a média nem csak a stressz faktort adja el neked, vagy a stressz dolgokat, de eladja a megoldásokat is. Eladja az életszituációkat is. A mintákat, kialakítja az én képeket. Úgy kell kinézni a tökéletes anyának, úgy kell kinézni az apának, az lenne az ideális, ez lenne a működés, egy párkapcsolat. Hú, olyan, hát nézd meg, milyen romantikusak. Mindegyik facér 41 néhány évesen is romantikáznak a tengerparton, és ez lenne a tökéletes élet. Bezzeg te, és összehasonlítod a valósággal, és rögtön nem találod magad boldognak. Tehát, hogy ezek nagyon, nagyon vékony és nagyon veszélyes dolgok, ebbe is tudatosságot kell tudni vállalni. Tehát legyünk tudatosak a táplálkozásunkban, legyünk tudatosak a fizikai szintű dolgokba, de kezdjünk el tudatossá válni a mentális és az információk világában is. Mert őrületes módon eláraszt ott is a gyors kaja. És a fake food tele van vele. Jó? Nagyon nehéz eligazodni benne, meg kell tudni tanulni. És meg kell tudni tanítani a következő generációt, ők már ebbe születtek bele.
Ő nekik a telefont nem az lesz, hogy majd elveszed tőle. Persze, előbb-utóbb úgy is ott lesz. Neked is ott van, meg a másiknak is. Nem ez a megoldás. A technológia, hagyjuk, hogy szolgálja az előnyünket. De nekünk kell használni tudatosan és céllal. Én mindig ezt mondom a gyermekeimnek is. Nekem nem probléma, ha telefonozol. Használd céllal. Te döntsd el, hogy mi az a cél, és azt szerint használd. És hogyha szórakozás céljára használod, akkor szabjál neki egy időkeretet saját magadnak. Tehát a tudatosságot tartsd meg a folyamatban. És ne hagyd, hogy ő irányítson téged. Jó, úgyhogy ez a mai kis üzenet ezzel kapcsolatban, hogy a stresszt fenntartani ma nagyon könnyű. A túlélési ösztönöd afelé fog mindig csábítani, ami veszélyes, mert meg akarja érteni, hogy túl tudjál élni. Tehát mindig az a hír lesz értékes, mindig az a megosztás lesz izgalmas, vagy vonzó, akkor is, hogy borzongsz rajta, de azt mindenképpen tudni kell, ugye ezt mondja a nem gondolkodó részed. Sőt, ezt mondják azok a társadalmi sztereotípiák is, hogy ne dugd a fejedet a homokba. Hányszor kaptam meg én ezt? Attól, hogy a homokba dugod, mikor így elkezdik mondani a rokonságba azokat a híreket, amikről egyébként tudatosan távol tartom magam, attól, hogy a homokba dugod a fejedet, attól az még van. Na nem mond. Én elhiszem, én nem mondtam, hogy nincs, de nekem nincs rá szükségem. Az én világomban nincs helye. Tehát, hogy attól még a McDonald's is gyárt hamburgert, nem megyek oda reggelizni, tehát, hogy így attól még nem érdekel. Tehát az, hogy ide mit teszek bele, ezt már eldönthetem én, és te is eldöntheted. Ez a jó hír. És ez is, itt is arra tudok utalni, hogy a közösség, azok az emberek, akikkel együtt vagy legyél része olyan közösségnek, azt tudja leginkább ezt segíteni. Mert a kommunikáció, hogy milyen uralkodó gondolataid vannak, az nagyon függ attól, hogy hány ember és milyenféle embereknek a hatásában vagy benne. Még a szóhasználat is. Hát nem, talán észrevetted magadon már, hogy elutazol egy bizonyos helyre, vagy égtájra, tájegységre, ahol más szavakat használnak, elég időt ott töltesz, és akkor elkezdesz te is átvenni egy-két dolgot. Tehát még ez is, aztán ugyanígy a gondolati világ, a belső párbeszéd, az is olyan lesz egy idő után. Ezért szokták mondani, ugye így leegyszerűsítve, hogy az 5 legközelebb álló embernek az átlagát, ha megnézed, valahol ott van a te racionalitásod és gondolkodásmódod, meg a hitrendszered. Tehát ezeken lehet változtatni, viszont nem nagyon lehet megúszni azt, hogy ehhez egy új környezetet kell teremteni. Hát ehhez új emberek kellenek, emberek is, új társaság kell, el kell járni, most a járni alatt akár online olyan tréningekre, képzésekre, összejövetelekre, mi is rendszeresen tartunk ilyeneket mindenféle témába, és el kell végezni bizonyos gyakorlatokat hozzá, tehát ez egy folyamat. De legyen része az életednek. Azt az időt, amit a Facebook pörgetésére, vagy ilyen TikTok videók, meg nem tudom milyen lapozgatást tölteni, annak egy részét fektes saját magadba, hogy ápold a gondolataidat, fejleszd a hozzáállásodat, és fejleszd a jellemedet. Mert az mindenre kiad. És mutass ezzel egy jó példát azoknak az embereknek, akik körülötted vannak, meg a jövő generációjának. Egy anyukával, amikor beszélgettem, és akkor ő volt az, hogy így mindenről lemondott, mert a gyerekéért, és föladja az álmait, inkább csak a gyereke. És akkor nagyon megdöbbentem, amikor azt mondtam neki, hogy figyelj, ha te így gondolkozol, akkor a legelső, amit megtanítasz a gyerekednek, hogy adja föl az álmait. És nem értette, hogy miért mondom ezt először. Hanem figyelj, az, hogy neked mi az indítatásod, az egy dolog. De amit csinálsz, az beszél. És a gyereked azt fogja látni, hogy tudja azt, hogy te imádnád ezt vagy ezt a dolgot, de nem csinálod. És ezt a mintát rögtön át fogod neki adni. Tehát a legtöbb, amit tehetsz a környezetedért, vagy a gyerekedért, hogy mutatod a példát, hogy igenis célokat kell kitűzni. Igenis az álmaid életét kell tudni
élni, vagy legalábbis törekedni kell rá felé. És akkor ő is ezt fogja, ő is ez szerint a hozzáállás szerint kezd el élni. Egy kedves ismerősöm mondta azt, és nagyon tetszik ez a mondás, hogy a legtöbb, amit tehetsz a szegényekért, hogy nem tartozol közéjük, például. Mert éhes tányérból nem tudsz embereket megetetni. Jó, tehát nekünk példának kell lennünk ahhoz, hogy segíteni tudjunk másoknak. A rossz példával nem lehet segíteni. De minden magaddal kezdődik. Áttörést akarsz az életedbe? Változást akarsz az életedbe? Legyél te magad a változás. Legyél te magad az áttörés. Ezt kívánok sok sikert és kitartást. Szervusztok!